Sziasztok, ez itt a Csík Podcast. Én Horváth Bence vagyok, és a mai adásunkban iskolánk magas szintű sportolóival hallhattok interjút. Az adásunk témája az lenne, hogy hogyan tudod a versenysportot a tanulással összeegyeztetni. Első vendégem Ágai Zénó, 11B osztályos tanuló. Zénó, rólad azt érdemes tudni, hogy magas szinten tollaslabdázol. Megosztanád velünk a legmagasabb eredményeidet? Sziasztok! Igen, hát a legbüszkébb a első országos bajnoki címemre vagyok, amit 2020-ban szereztem. Azóta szerencsére gyarapítottam még ezt a kollekciót 6-tal, szóval most vagyok 7-szeres országos bajnok. Eddig egy Európa-bajnokságon vettem részt Spanyolországba. Az még ilyen nagyon új volt, az nem sikerült annyira jól, de most november végén megyek a U17-es Európa-bajnokságra, és ott szeretnék egy szép eredményt elérni. Hogyan tudod a tanulást a magas szintű sporttal összeegyeztetni? Mik a módszereid, technikáid? Az iskolát és a sportot szerencsére a Csík Ferenc Általános Iskola és Gimnáziummal nagyon egyszerű összeegyeztetni, főleg ha te is teszel érte, és megfelelő sporteredményeket hozol, és jó tanulmányi eredményeket hozol, hiszen akkor az igazgató is elfogadja a kikérőt, elengednek téged versenyekre, edzésekre, igazából már bármi, ami a sporttal kapcsolatos. Tanulásban meg van dolgozatpótlásra lehetőség, 1 hónapod van bepótolni, erre van egy külön tanár, aki ezt végrehajtja igazából, aki segít neked bepótolni a dolgozatot, lehetőséget ad rá. És vagy például, hogyha matekból van egy nehezebb témakör, akkor külön tudok a tanárnővel egyeztetni, és akkor segít nekem, elmagyarázza az anyagot. És az érettségfelkészülésben is nagyon sokat segítenek a fakultációk, amik heti 2 órában van. Én angol és földrajz fakultációra járok egyébként. Zino, köszönöm neked a szereplést. Következő vendégünk Vértes Luca és Medvei Csenge a 11. B, illetve 11. C osztályból. Mi a különbség a diákolimpia és az élsport között? Nagyon sok különbség van. Onnan kezdjük, hogy az élsport, ott az klubba csinálod, egyesületbe, napi edzés szinten. A diákolimpiát azt itt az iskolába csinálod, képviseled az iskolát. Edzünk a röplabda diákolimpiánál Gáfi Andrea tanárnő. Nagyon nagy köszönet neki, mert nagyon jól összetartja a csapatot. Van, hogy edzünk is, akkor ott megbeszéljük, hogy mik lesznek majd a meccsen, és úgy gyakorlunk, hogy fel fogunk állni majd a meccsen. És emiatt nagyon jó eredményt érünk is el. Minket Sátor Attila tanár úr készít fel a diákolimpiára. De neki is hatalmas köszönet, hiszen mindent megtesz, annak ellenére, hogy nem mozog annyira otthonosan a sportban. És a diákolimpia csapatot különféle osztályokban szedjük össze, különféle egyesületekben sportolnak ugye a diákok, és így mindenki így összegyűlik. Luca, Csenge, köszönöm nektek a részvételt, mi pedig menjünk tovább az utolsó vendégünkkel. Az utolsó vendégünk Vas Zalán, 10. osztályos tanuló, akiről azt érdemes tudni, hogy vízilabdázik, emellett mindenféle média és iskola körüli eseményekben aktívan részt vesz. Zalán, mi a te technikád, hogyan egyezteted össze ezt a tanulással? Sziasztok, igen, vízilabdásként nagyon sok időmet elveszik az edzések, illetve a mérkőzések, de megpróbálom mindezt összeegyeztetni a sok tanulnivalóval és minden egyes médiás projekttel is. Van-e bármilyen összefüggés a sportban, a tanulásban, meg a különböző médiaprojektekben, és hogy ezek személyesen téged hogyan érintenek? Hát én úgy érzem, hogy a tanulás és a sport, a médiás projektek jól kiegészítik egymást. A sport a fegyelemre és a kitartásra tanít, a médiás feladatok fejlesztik a kreativitásomat, és a tanulás pedig biztos alapot ad a jövőhöz. Így tudom mind a 3 területen a legjobbat kihozni magamból. Érzel támogatást az igazgatóságtól, illetve magától az igazgatótól? Igen, az igazgatónő is támogat bennünket, és mindig, amikor versenyünk, vagy fontosabb edzésünk jön, akkor elengednek minket esetleg órákról, vagy iskolai programokról. Tehát amikor verseny vagy edzés miatt hiányzom az órákról, a tanáraim nagyon segítőkészek, feltöltik az anyagokat a Classroomba, és ezért így könnyen be tudom pótolni az órákon elhangzottakat. Zalán, köszönöm neked a részvételt. Kedves nézők, ezzel az adás végére értünk.
Az őszi szünet után újra találkozunk, addig is, ha tetszik, amit csinálunk, iratkozzatok fel és lájkoljatok, addig is a legjobbakat, sziasztok!